Világszerte emberek milliói érintettek a magas kortizol szintben, azonban nagyon kevesen tudnak róla. Pedig a tartósan fennálló magas kortizol szint komoly egészségügyi problémákat okozhat, mint például a magas vérnyomás, hasi zsír vagy a gyengébb izomzat. De mi is az a kortizol? A kortizol egy fontos stresszhormon, amely többek között olyan folyamatokban vesz részt, mint a gyulladások és a fájdalomcsillapítás szabályozása, irányítja a testünk alvási ébrenlét ciklusát, az inzulinnal közösen szerepet játszik a vércukorszint szinten tartásában, sőt, még az anyagcsere folyamatokban és az üs vagy fús reakcióban is részt vesz. Létfontosságú hormon, azonban ha a testünkben túl nagy mennyiségben áll rendelkezésre hosszabb ideig, úgy a felborult hormonegyensúly növelheti a különböző egészségügyi problémák kialakulásának a kockázatát. Ezen a ponton merül fel a kérdés, egyáltalán miért alakulhat ki a testünkben a magas kortizol szint állapota? A leggyakrabban a magas kortizol szint kialakulásának a hátterében a tartósan fennálló stressz áll. A különböző munkahelyi vagy családon belüli problémák vagy az anyagi bizonytalanság mind-mind olyan tényező lehet, ami növelheti a tartós stressz megjelenésének a kockázatát. További kockázati tényezőként jelenhet meg még a rendszertelen, kevés alvás vagy a napi alkoholfogyasztás, illetve kialakulásának hátterében még a túl sok koffein, bizonyos gyógyszerek mellékhatásai és a túlsúly is állhat. Most, hogy áttekintettük a kortizol ismereteinek alapjait, ideje, hogy rátérjünk a hétintő tünetre, amely a magas kortizolszint meglétét jelezheti. Gyengébb far és combizmok. Elsőre furcsán hangozhat, de a magas kortizolszint egyik legárulkodóbb jele lehet a meggyengült far és combizmok, és az ezzel párhuzamosan megjelenő hasi zsír. Ez a körteszerű testalkat leginkább az 50 év feletti férfiak esetében fordul elő. Jellemzően a lábaik igen vékonyak, fenekük laposabb, míg a hasuk körül jelentős mennyiségű zsír halmozódott fel. Az említett testalkat kialakulásának hátterében az áll, hogy a kortizol képes lebontani az izmokban előforduló fehérjét és cukorrá alakítani, így biztosítva, hogy gyorsan felhasználható energiaforrást állítson elő. Azonban a folyamat itt még nem ér véget, és később az inzulin az újonnan előállított cukrot a vérünkből átalakítja zsírrá, ami először a hasi tájékon halmozódhat fel. Végső soron ez a folyamat gyengébb alsótájéki izmokat és magasabb testzsírt eredményezhet. Éjszakai ébredések 2-3 óra között. Amennyiben éjszakánként hajnali 2-3 óra között rendszeresen felébredsz és úgy érzed, hogy ezernyi gondolat van a fejedben, úgy nagy valószínűséggel magas a kortizol szinted. Jellemzően az ébredések után a visszaalvás nehezen megy. Úgy érezheted, hogy az agyad folyamatosan problémákat akar megoldani, illetve már terveket készít azzal kapcsolatban, ha megtörténne a baj. Ahogyan már említésre került, a kortizol az alvás ébrenlét ciklusban is fontos szerepet játszik. Amikor a testünkben túl sok kortizol áll rendelkezésre, úgy ez a mennyiség a testünket ébren tartja, és akkor sem leszünk képesek kikapcsolni, amikor amúgy pihennünk kellene. Ez a folyamat az üs vagy fús reakció ismertetőjele, amely felkészíti a testünket egy lehetséges veszélyre. Magas vérnyomás. Biztosan te is hallottál már róla, hogy az állandó stressz akár tartósan megemelheti a vérnyomásunkat, aminek fő forrása a magasabb kortizol szint lehet. Amennyiben a testünk úgy érzi, hogy veszélyben vagyunk, úgy több kortizolt kezd el kibocsátani a véráramba, aminek köszönhetően az artériák leszűkülnek, és az adrenalin szint megemelkedik. A folyamat eredményeként hirtelen, nagy mennyiségű energia szabadul fel, amire valóban szükségünk lehet, ha vészhelyzetben vagyunk. Ez az üs vagy fús reakció teljesen megfelelően működik a testünkben, azonban az elménk gyakran nem tudja megkülönböztetni a valós és az elképzelt veszélyeket. Így testünk minden esetben hasonlóan reagál a különböző negatív eseményekre. Pontosan ezért, ha folyamatosan stresszelünk és idegeskedünk, úgy a testünket az üs vagy fús reakció állapotában tartjuk, aminek az egyik eredménye a tartósan fennálló magasabb vérnyomás lehet. Ajakherpesz. Az ajakherpeszek viszkető hólyagok, amelyek a szájunk területén jelenhetnek meg, és kifejezetten fájdalmasak lehetnek étkezések közben. Kutatások arra lettek figyelmesek,
hogy ezek az ajakherpeszek sokkal nagyobb eséllyel fakadnak ki akkor, amikor valamilyen érzelmi stressznek vagyunk kitéve. De vajon mi okozza ezt a jelenséget? A kortizol normális mennyisége támogatja az immunrendszerünk megfelelő működését, illetve elnyom bizonyos vírusokat a testünkben. Így azok nem lesznek képesek tüneteket produkálni. Azonban, ha valamilyen oknál fogva a kortizol szintünk tartósan megemelkedik, úgy a túl nagy mennyiség nem lesz képes hatékonyan szabályozni ezeket a vírusokat, amik így újra fellángolhatnak, beleértve a herpeszt okozó vírust is. Többek között ugyanez a helyzet áll fenn az olyan fertőzések esetében, mint a megfázás vagy az influenza. Amennyiben eddig hasznosnak találtad a videóban elhangzottakat, úgy bátran oszd meg tartalmunkat a barátaid között is, így nekik is segíthetsz egészségük megőrzésében. Légzési nehézségek. Ahogyan már említésre került, a kortizol segíti a testünkben fellépő gyulladások mértékének szabályozását. Különösen igaz ez a tüdőnkre. Ha a testünkben túl sok ideig áll rendelkezésre túl nagy mennyiségű kortizol, úgy egy idő után immunissá válhat annak hatására. Így kialakulhat a kortizolrezisztancia. Ennek az állapotnak lehet az egyik mellékhatása a tüdővédő vonalainak elgyengülése, valamint a hörgőcsövek megvastagodása, ami növeli a nyálka felhalmozódásának az esélyeit. Ez a folyamat végső soron olyan tüdővel kapcsolatos állapotokat eredményezhet, mint a légzési nehézségek vagy az aszma. Nagyon sok esetben pontosan ezért írnak fel a tüdőgyógyászok kortizol alapú inhalátorokat a tüdő problémában érintettek számára, mivel ezek az eszközök azonnal segítséget nyújthatnak a tünetek enyhítésében. Szorongás. A szorongás állapotát senkinek se kell bemutatni. Valószínűleg már te is átélted egyszer legalább az életedben. Minden egyéb másképp reagál a szorongásra, azonban ahhoz kétség sem fér, hogy tartós megléte komoly egészségügyi problémákhoz vezethet. Kialakulásának hátterében jelentős szerepet játszik a magas kortizol szint, ami képes a testünket az üs vagy fuss reakció állapotában tartani. Ennek az állapotnak az egyik következménye lehet a szorongás is, amikor gyakran már olyan dolgokon is aggódunk, amelyek valószínűleg be sem következhetnek az életünkben. Sőt, ez az állapot folyamatosan feszesebb izmokat is eredményezhet, aminek köszönhetően különböző ízületi és izomfájdalmak alakulhatnak ki, különösen a váll és a nyak területein. Savas reflux. Ha rendszeresen tapasztalsz égetőérzést a mellkasodban és a savas reflux tüneteitől szenvedsz, úgy igen nagy az esélye annak, hogy a testedben túl nagy mennyiségben áll rendelkezésre kortizol. Amikor a testünk megemeli a kortizol szintünket, úgy az emésztőrendszerünkbe kevesebb energiát juttat, hiszen egy lehetséges veszély esetén nem lesz fontos a megfelelő emésztés fenntartása. Valós vészhelyzetnél ez a funkció nagyon hasznos lehet, azonban hosszú távon akár teljesen leállíthatja a gyomorsav, epe vagy a különböző enzimek termelését, ami végül savas refluxhoz vezethet. Most, hogy áttekintettük a magas kortizol szint 7 intő tünetét, végezetül íme néhány további jó tanács, ami neked is segítségedre lehet a kortizol normál szinten tartásában. Fogyasz naponta 2-3 evőkanál étkezési élesztőt. Az étkezési élesztőben található ásványi anyagok és B-vitaminok mind-mind hozzájárulhatnak ahhoz, hogy megfelelően ellazítsák az idegrendszered, szabályozzák a vércukorszinted és normalizálják a kortizol szinted. Az étkezési élesztőt könnyedén hozzáadhatod levesekhez, joghurtokhoz vagy salátákhoz. Végezz naponta valamilyen légzésmeditációt. A különböző légzéstechnikák hatékonyan segíthetnek lekapcsolni a testedben fellépő üs vagy fuss reakciót és megnyugtatni az idegrendszered. Kerüld a túl nagy mennyiségű koffein fogyasztását. Napi 1-2 kávé vagy tea még nem probléma. Azonban 14 óra után már semmiképpen sem javasoljuk a fogyasztásukat, mivel jelentősen ronthatják alvásaid minőségét. Próbáld ki az olyan természetes nyugtató teákat, mint a citromfű, golgotavirág vagy a borsmenta. Ezek a gyógynövények képesek megnyugtatni az idegrendszerünket, köszönhetően a bennük megtalálható fitotápanyagoknak. Végül, de nem utolsó sorban, igyekezz minden nap legalább 30 percet mozogni. Akár a séta is kiváló választás lehet, sőt, még jobb, ha valamilyen természetközeli helyet választasz úti célnak, mivel a növények által kibocsátott esszenciális olajok
képesek hatékonyan megnyugtatni az idegrendszert. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha tetszett, amit láttál, hallottál, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, és támogasd munkánkat a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!